Jó, nem? Nem rossz? Mi a jó? Ez a játék, ez kurva jó. Kiestek a gombok. Ja. Hey, onnan hiányzik az a szivacs. Tudom. Mindjárt Működik? most nem jó, nézd meg. Most? Ennek nincs is hely, ja? Hát azért nem működött. Menj már, kijött a szalag. Kutyatáj. Könyög, ez kell ide? Hallod? Szerintem nem. Nagyon jó lesz. Én most sem működik. Hát, De a másik is el volt törve, menj nem már. baj. De az is, várj, azt is meg kell csinálni, mert az is be van szorulva. Fú, nem kell koncentrálni, geci. Mérnöki pontossággal. Várj. Yeah! Ki fog esni az? Ez az. Kurva agyát. Megingottál? Nem verem, mert megint kiesik a szivacs. Lehetett Tadá! Fú! Vágod, hogy elsőre összement? De akkor már belerakom mindent. Csak 3 van úgyis. Szűnök, mindjárt szét kell szedni megint, mert lesz. Na, így lehet vele játszani, vágod? Még egyszer, ezt nem szedem. Jó! Menjük már! Mert hogyha ezt megy jó, de lefele gombot, akkor kijelöl valamit.